Sziasztok, fiúk, illetve lányok! Már nagyon régóta szerettem volna nektek itt kicsit részletesebben beszámolni a billentyűzeteimről, akár a korábbiról, akár a vadonatújról, valamint kicsit már nem nagyon fért bele ennek a pontos részlete a nagy stúdiós mostani videóba, ezért szeretem volna nekik egy külön session tartani. Tudjátok, hogy amúgy is eléggé szeretem ezeket a billentyű témákat, és a jövőben is tervezek majd kicsit többet, kicsit részletesebben, úgyhogy ha bárkit komolyabban érdekelnek a billek, azt jelezzétek vissza, hogy nem csak én vagyok ezek szerelmesei. Úgy egyébként, ezen kívül a storytime-unk olyan régre nyúlik vissza, hogy még a legelső Keychron billentyűzetemet nem is ebben a stúdióban vásároltam, viszont ennek a gyors kicsomagolását és beszámolóját, tapasztalatait mindenféleképpen meg szerettem volna veletek osztani, valamint nyilván a vadonatújét is, amit már most a stúdió építésekor vásároltam ide. Az első Keychron billentyű, amit vettem, az egy K2, V2, B2, éppen ahogy megtalálod. Ez a kis bill egy fekete alapú, műanyag alapú, szürke variáns, narancsárga Keychron Escape gombbal, ez egy ilyen nagyon jellegzetes alapköve a Keychron billentyűknek. Itt a két kinyitása közben is nagyon jól láthatjátok, hogy nagyon szép, letisztult, egybe van, és ennyi százalékos. Több dolog miatt gondoltam azt, hogy ez lesz életem billentyűzete, és nem fogom lecserélni soha többé, és ezt fogom fejleszgetni, alakítgatni úgy, ahogy én ezt szeretném. Na, a spoiler nyilván nem jött be, hisz erről is van szó, hogy van itt már mellettem ugye egy másik billentyű is. A két géphez meg amúgy is elkél a kettő. Azért is gondoltam azt, hogy ez hatalmas vásárlás, mert alapvetően vezeték nélküli és több géphez csatlakoztatható, és gombnyomással váltható 3 profilból. Eleinte, amikor használgattam ezt a K2-es billentyűzetet, nagyon jó volt, nagyon kényelmes volt, és igazából több mint egy évig használtam is napi rendszerességgel, mint fő billentyűzet, viszont amit elég hamar kitapasztaltam, hogy ez a vezeték nélküli csatlakozás Bluetooth-os alapú, és ugyan vettem egy 5.0-ás adaptert a gépbe, sajnos nem az adapteren múlt, hanem a billentyűzeten, mert hogy nem mindig úgy érzékelte, ahogy én szerettem volna, sőt, a következő vezeték nélküli billentyűzetem legalább 2-4 GHz-es lesz, most az új is egy vezetékes, mert úgy voltam vele, hogy akkor az jól bevált, és minden mást vettem most figyelembe. Vezeték nélküli verzióban nem tudom használni, hiába reseteltem, vagy software update-eltem, sajnos ez nem sikerült megoldani, hogy ilyeneket ne csináljon. Vezetékes formájában működik, és szép, és jó, és tökéletes. Annyi, hogy talán kinőttem a Blue Switchből. Még réges-régen vásároltam ilyen gumikat, amit a Switch és a keycap közé kell tenni, kvázi a keycap aljára. Én itt már 2-t is használok, ezeken a fő billentyűköt, mint a VSD, Space. Ez tompítja a hangot, illetőleg az úttávot is lehet ezzel minimálisan módosítani, és tényleg sokkal jobb a hangja, ezt itt meg is tudjátok majd hallgatni. Viszont így a mostani K2V2 a fekete alapját mondjuk úgy, hogy egyelőre elviselem, viszont a keycapeket könnyen cseréljük. Nekem már régebről volt puding keycapem feketében, és az tetszett. Akkor gondoltam, milyen jól mutatna ez fehérben is, viszont egy puding keycap nem is olyan olcsó, és nem is sok helyen kapni ma már. Apró pénzért találtam a Temun egy nagyon hasonlót, és amúgy őszintén bőven jó, hogyha nem tudnám, hogy Temus, meg sem mondanám. Sok perifériával voltam úgy az évek alatt, hogy fehér, koszolódik. No. Főleg, hogy alapvetően is volt már például fehér egerem, kb. A legelső gamer egerem. Azóta ezek feketében maradnak, úgyhogy marad is a fekete, viszont a billentyű az nem koszolódik annyira, plusz, hogyha karban van tartva, úgy, ahogy én is egyébként kiszoktam porszívózni, áttörölni, főleg, hogyha mondjuk eszek, akkor vigyázok rá, hogy nem menjen bele semmi, úgyhogy így nem tud nagyon koszolódni, valamint nyilván nem koszos kézzel fogdosom ezeket. Sajnos ez a doboz is megsérült, pedig a Keychron oldalról rendeltem, és nem egy random boltból. Nyilván ebben is cserélhető minden, mint a switchek is, nyilvánvalóan ez a lényeg ezeknek a customizálható billentyűknek, ebben az új V1-esben pedig egy Gateron Red switch van. Azt néztem, hogy CC kábel van hozzá már, amikor vásároltam, de valahogy azt nem figyeltem, hogy átalakítót is adnak hozzá. Ezért én is vásároltam egyet. Igen. Hát, egyszer jó lesz még valamire. Amikor vetköztettem, azt tűnt fel elsőnek, hogy elég súlyos, közel 1 kiló.
Amúgy meg egy 75%-os, és ennél nagyobbat már nem is igazán tudok magamnak elképzelni. Így amikor kivettem a dobozából, nagyon-nagyon-nagyon jó érzés volt, nagyon sok szempontból, és amikor elkezdtem nyomkodni. Így is írtam le mindenhol, és mindenkinek, akár a streamekbe is nektek, hogy nagyon kényelmes és jó érzés tényleg lenyomni ezeket a billentyűzeteket, mint hogy a felhőcskéket nyomkodnék. Totál így képzelem el. Már itt a kicsomagolást követően rögtön szerettem volna megcsinálni ezeket az alap billentyűcseréket. Kipróbáltam azért narancsárga enterrel is, de nem adja át annyira, és szerettem volna akkor egységesen tartani a két kikrom billentyűzetet, hogy akkor csak az Escape legyen narancsárga. Itt az új billentyűnél már, amikor elkezdtem lenyomkodni, föltűnt, hogy amúgy nagyon smooth az egész tényleg. Nem is érzem azt, hogy akkor én ezt most szeretném, vagy indokolt lenne, hogy lúboljam. Viszont azért egy műanyag gumit ráhúzni egy próbát megér, és azt kell, hogy mondjam, hogy meglepett, hogy még tud ennél is jobb lenni, mert hát hogy ne tudna jobb lenni, sőt, hát ha még tépelnénk, meg mindeneznénk az egész billentyűzetet, hogy ne tudna, de ilyenekben most nem is akarok belemenni. Ez esetben is a fő kikepekre ráhúztam egy-egy gumit, ide elég volt egy, a kettő az már szoros lett volna. Itt is annyival jobb lett a hang, és apróságok tényleg, de figyeljétek meg, hogy azért van különbség itt is. A Space-re kifejezetten fontos ilyet tenni szerintem. Úgyhogy elég nagy a kontraszt a két billentyűzetem közt, az egyik egy ilyen nagyon könnyeden lenyomható, érzéki billentyűzet, így most a másikat meg elég határozottan kell nyomni, ja, és még hangos is hozzá, úgyhogy így tényleg nagy a kontraszt. Viszont még az idei évben a kék switcheket majd leszeretném cserélni, már kinézegettem előre, egy Gatreon Yellow Milky Yellow Gatreon Milky Yellow. Yellow. Sárga. A kikrom billentyűzetekhez nincsen igazándiból külön szoftver a gépekre, viszont a weboldalukon van egy ilyen külön weboldalas rész, ahol az alapteszteket, illetőleg egy-két apróságot lehet állítani. Talán még makrózni is lehet, de ebben pontosan nem vagyok biztos, majd ide betűzöm. Nincs a mai világban már olyan billentyűzet, amikben nem lehetne akár kézileg, akár a szoftveresen olyan dolgokat beállítani, amit csak akartok. Szóval tényleg ebben is bőven benne van minden. Itt a végén azt kihangsúlyoznám, hogy ez tényleg nagyon személyes preferencia. Van, akinek ez tetszik, van, akinek azt tetszik, akár switchekből, akár kinézetből. Minden egyes billentyűzetnél azt kell szem előtt tartsátok, hogy nektek mi az, ami tetszik, hangban, kinézetben, még egyszer mondom, illetőleg a pénztárcátokhoz mérten is. Én is látjátok, igyekszek mindent a lehető legolcsóbbból kihozni, és nem az, hogy bemegyek a boltba és megveszem a mindenből a legdrágábbat, mert úgyis az lesz a legjobb, hanem legyen jó is, de legyen azért költséghatékony is, azért erre mindig figyelek, mint hogy az egész stúdió kapcsán. Engem tényleg érdekelnek ezek a billentyűzetek, és nagyon el tudok lenni velük, és utána nézni, hogy akkor nekem most ez jobban tetszik, meg látjátok, ki is próbálgatni őket, akár egy-egy játék során. Viszont vannak olyan emberek, akik tényleg megvesznek valamilyet, használják és kész, és őket totál hidegen hagyja ez az egész, és azzal sincsen semmi probléma, és ha csak egy párótoknak kedvét hoztam ahhoz, hogy megnézze, hogy milyen állapotban van a billentyűzete, vagy akár foglalkozzon vele, hogy milyen legyen a következő, az nekem már jó.
úgyhogy szeretem volna egy kis ilyen iránymutatást is adni, és remélem tudtam segíteni, illetőleg ha bármilyen kérdésetek van, akkor igyekszem megválaszolni egy-egy kommentben is, úgyhogy tegyétek fel nyugodtan. Minden esetre köszi mindannyiájatoknak a figyelmét, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!